A tehetősebb turisták a fehér homokos part és a kristálytiszta óceán miatt, a cégvezetők egy része a kedvező adózási körülmények miatt szeretik a Seychelles-szigeteket. Két hónapja 215 ezer offshore cég adatai kerültek nyilvánosságra, ezek között több magyar érdekeltséget is találtak az úgynevezett panamai iratokat feldolgozó újságírók. Köszönöm szépen, nem kívánok önnel beszélni. Kerényi János kormánypárti országgyűlési képviselő fiának és feleségének is voltak offshore érdekeltségei. Az ugyancsak fideszes politikus Horváth Zsoltnak két offshore cége volt. A Fidesz azt közölte, már megszakították vele a kapcsolatot. Mikola Istvánról, a külügyminisztérium államtitkáráról az Index írta meg, hogy tag egy liechtensteini cégben. És a szocialista Boldvai Lászlóról is kiderült, hogy felesége éveken át tulajdonos volt egy offshore cégben. Azt pedig híradónk derítette ki, hogy a vs.hu többségi tulajdonosa egy wyomingi offshore cég volt. A portál 500 millió forint támogatást kapott a jegybanki alapítványoktól. Büszkék szeretnék lenni arra az intézményre, beleértve a vezetőit is. Az nem az offshore lovagok szálláshelye. Így kritizálta Simor András akkori jegybank elnököt Orbán Viktor 2010-ben. Az LMP szerint emlékeztetni kell a miniszterelnököt erre a kijelentésére, ezért parlamenti vitanapot kezdeményeztek az offshore ellenes fellépésről. Tudatosítani szeretnénk, hogy ez az egész offshorozás milyen komoly gazdasági károkat és erkölcsi károkat okoz az országnak. A vitában a miniszterelnöki kabinetiroda államtitkára arról beszélt, a kormány eddig is sokat tett az offshore cégek ellen. Hozzátette, 2010 előtt sokkal rosszabb volt a helyzet. Nem csupán arról van szó, hogy a baloldal a kis ujját sem mozdította az átláthatóság erősítéséért, hanem minthogyha egyenesen azokat hozta volna helyzetbe, azokat a cégeket, amelyek átláthatatlanok. Az MSZP vezérszónoka szerint ugyanakkor a kormány nem tett eleget az offshore cégek visszaszorításáért. Ha a kormány komolyan venni az offshore elleni küzdelmet, akkor ma nem lehetne miniszter Rogán Antal, Sesták Miklós, Szijjártó Péter és Trócsányi László. Nem lenne kormánybiztos Endi Vajna, már nem lenne jegybankelnök Matolcsi György. Egy közgazdászokból és banki szakemberekből álló civil szervezet, a Tax Justice Network kutatása szerint Magyarországról az államadóság 2,5-szerese vándorolt ki offshore cégek segítségével a 80-as évek vége óta.